Tetovált asztalos. Tetovált asztalos. Ez nem úgy hangzik, mint egy könyvnek a címe? Jó, de hogy hívnak, és mivel foglalkozol? A Bence vagyok, és asztalos. Minden egyes termék tartalmaz azokat a stílusjegyeket, hogy ha ránéz valaki, akkor azt mondja, hogy ezt én csináltam. Ez a legfontosabb. Miért legyen egy ágynak 4 lába? Miért legyen a matrac között fix, unalmas keret? Miért legyen egyáltalán fix az ágynak a mérete? Így, hogyha a gyerek nő, 2-3 év múlva nem kell k***ni az ágyat, csak a középső részt kell kicserélni. Imádtam minden egyes percét a munkának, miközben ezt a gyerekágyat megalkottam, mert szabadjára tudtam engedni a kreativitásomat, és nem az a hagyományos asztalos voltam, aki csak beépített szekrényt és konyhabútorokat készít. Úgy született meg a gördeszkapálya gyerekágy ötlete, hogy nyilván az én generációm már felnőtt, szóval ők tudják, hogy mi ez a gördeszkap. Teljesen más lett volna a történet, hogyha 1972-ben akarnánk gördeszkázni Budapesten. I did it all on my own, no promo. I got fans getting tats on my logo. I remember when nobody came to my shows, but I kept coming back like a yo-yo. In high school they would laugh, try to label. Eating lunch with nobody at my table. Everyone they used to doubt got a day job. I just made a few stacks off a merch drop. It's about time that they go and take me serious. If you're not feeling this, you're probably delirious. I'm all one, yes I'm all one. They can never be me, cause I'm a rainbow in your dreams. Cause it's about time to trade the clock for sobriety. I can feel the hate building up, it's inside of me. I'm on one, yes I'm on one. They can never be me, cause I'm a rainbow in your dreams. Hallod, Gergő, mi lenne, hogyha ezt az ágyat elkészíteném francia ágy méretben? Gyerekes! Gonna get tall like a young